99-2000-re készült el gyakorlatilag, hogy hát vissza a helyreállítása a magyar pavilonnak és az eredeti mozaikok, és gondolom mindenki tudja, hogy ismeri a pavilont, úgymond eredeti szecessziós formájában látható ma, annyi különbséggel, hogy régen 2 emeletes volt, most pedig csak egy, tehát a felső szintet nem rekonstruálták. Tehát az épület története, az építés története ezt feldolgozott. A másik fontosabb kutatás Bálványos Anna nevéhez fűződik, aki a magyar részvételt a olasz kritika fényében kutatta, és igazából a 45 előtti időszak az, aminek gyakorlatilag a PhD témája, tehát a magyar részvétel a 45 előtt az olasz kritika tükrében. Tehát ez a 2 úgymond részkutatás, és én megcéloztam az egész történetiségét, nyilván nem didaktikusan, meg kronológikusan, meg minden évről, hanem inkább ezek a fordulópontok, meg kulcs momentumok, amelyekkel én foglalkozom. Egyébként elég rosszul áll Magyarország ebből a szempontból, a legtöbb ország már megírta vaskos kötetekben a németek, a lengyelek, a csehszlovák pavilon, az amerikaiak, a svájciak, tehát nagyon sokan már megírták a Biennálé a nemzeti részvételnek a történetét. Hát most erre Magyarország is, vagy hát mi is, vagy én, vagy kísérletet teszünk. Egyébként Szőke Anikó a témavezető, úgyhogy azért a Facebookon azért eredményezte, hogy miért van egy időben ez a 2 esemény, de hát így alakult. Akkor én bele is kezdenék. Egyébként igen, az fontos tudni, hogy rengeteg biennálé kutatás van napjainkban, tehát tényleg ez mind nemzetközileg, mind antropológiai szempontból, gazdasági, geopolitikai, tehát nem csak képzőművészeti szempontból, hanem szociológiai. Tényleg annak köszönhetően, hogy az 1990 utáni időszakban megugrottak a biennálé számot, tehát több százra tehető ma a kortárs, a képzőművészeti, csak képzőművészeti biennáléről beszélek, száma, tehát gyakorlatilag minden város biennálét rendez, remélve azt, hogy akkor ugye egy turizmus, oda jönnek az emberek, megismerik a művészetet, a helyi művészetet, úgyhogy a biennálé kutatások tényleg végtelenek. Itt csak pár ilyen kontraversus szópárt, vagy gondolatot írtam, ugyanis, ha nézzük a biennálé jelenség, az egy teljesen nyugati jelenség, ugye 1800 szabad művészek van itt. Tök jó. Már pont említettelek, hogy te vagy a témavezető, de akkor most le is tudod. Úgyhogy tehát a maga a biennálé kutatások eléggé problematikusak, ha úgy nézzük, hogy 1895 egy Velencei biennálé nyugati struktúra, nyugati jelenség, és hogy a kérdésem részben az, hogy mondjuk lehet-e mondjuk egy ázsiai, vagy egy afrikai, vagy egy tehát nem nyugati biennálét, nyugati terminuszokkal, nyugati művészettörténeti megközelítésből vizsgálni. Tehát a másik szintén kérdés a lokális biennálék, illetve nemzetközi biennálék, hogy ezeket hogy vizsgáljuk. Szintén érdekes a képzőművészeti, illetve geopolitikai aspektusok vizsgálata. Egy másik kérdés szintén, hogy helyi kurátorok vannak, vagy általában ugye egy ázsiai biennáléra is meg egy nyugati kurátort hívnak, az is egy érdekes, hogy helyi kurátor van, vagy hívott kurátor, illetve hogy kurátori megközelítésből, vagy akadémikus, tehát klasszikus művészettörténeti szempontból közelítünk a témához. Itt csak röviden ugye, hát, hogy a biennálé hogy honnan indult, tehát maga a szó ugye a latin eredetű biennium 2 éves időközt jelent, abszolút a diákkiállítások mintájára indult a Velencei biennálé. A hasonlóság egyrészt a nemzeti részvétel és az összehasonlítás, tehát a verseny a nemzetek között, azonban a különbség az, hogy a biennálé rendszeres, tehát 2 évente mindig ugyanabban a városban, míg a világkiállítások ugye váltakoztak, és kizárólag képző- és iparművészetre fókuszál, míg ugye egy világkiállítás az ipar, technika, gazdaság, tehát más is megjelent. A nagy nemzetközi képzőművészeti kiállításokhoz képest pedig annyiban más, hogy oda a művészek egyénenként jelentkeztek, a biennálé pedig a kifejezetten állami meghívásra történt. A maga biennálé, tehát kezdeti célját végül is így lehet összefoglalni, hogy a nemzeti kulturális és politikai izoláció feloldása a nemzeti kapcsolatrendszeren keresztül, politikai nyitottság és tolerancia demonstrálása,
a kezdődő társadalmi gazdasági emancipációs folyamatok megerősítése és a felvilágosult társadalmi rendszerek illusztrálása, tehát egyfajta olimpiai játék vagy nemzetek versenyeként lehet értelmezni, és itt nagyon fontos a politikai és képzőművészet szoros kapcsolat, amely látni fogjuk a Velencei Biennálénál, hogy maga az elnök is a Velence városának a polgármestere, állami megnyitók vannak, hivatalos sajtó, tehát hogy ez egy abszolút kultúrpolitikai esemény. Itt csak azért soroltam fel egy pár fontosabb biennálét, mert hogy ugye a nemzetköziség volt az a cél, amit hangsúlyoztak a Velencénél, de hogy itt a nemzetköziségen azért lássuk, hogy ez abban az időben csak a nyugati világot jelentette, tehát nem egy globális világot, hanem Nyugat-Európát és az Egyesült Államokat, ahogy ebben a kis kezdőanyagban is írtam, tehát 14 európai ország és az Egyesült Államok kapott meghívást a Velencei Biennáléra, és látjuk, hogy gyakorlatilag a 84-es Havanna Biennálé az első az, ami bevon afrikai, illetve ázsiai művészetet. Tehát a Whitney Biennálé és a São Paulo-i Biennálé is csak észak-amerikai és nyugat-európai országokat von be, illetve ezeknek a művészetére fókuszál. Úgyhogy 84 az első olyan, amikor tényleg mondjuk úgy nemzetközi vagy teljes világszintű biennáléról beszélhetünk, és akkor, ahogy mondtam, 90 után indul ez a biennálé boom jelenség, aminek kapcsán tényleg számtalan biennálé. Igen. És most jó, tehát a Velencei Biennálé, tehát 3 újdonság, 2 alapprobléma és 4 sikerfaktor, amit úgymond megnevezhetnénk. Tehát újdonság abban a szempontból a korabeli világkiállítások képest, hogy tehát nem egy állami szervezés, hanem abszolút polgári és művészeti kezdeményezés. Velence városának írói, képzőművészei ültek a Flórián kávézóban, erről több feljegyzés és levél is szól, és ott helyben, tehát ők maguk fogalmazták meg, hogy legyen egy képzőművészeti biennálé, tehát abszolút polgári kezdeményezésről van szó. Ami szintén újdonság, ez az eladás, tehát az első perctől fogva az eladás egy nagyon fontos szempont volt, tehát gyakorlatilag ha nézzük a Kunstmesse fogalom, ami ugye az első a kölni vásár 1967-ben, tehát 70 évvel megelőzi igazából magát a Kunstmesse fogalmat a Velencei Biennálé azzal, hogy itt az eladás egy fontos kritérium volt gyakorlatilag, és hát ahogy oda is írtam, hogy 10% a bevételből Velence városi, Velencében az időben abszolút anyagi problémákkal küzdött, tehát részben ezért is hozták létre a biennálét, hogy bevételhez jusson a város, illetve egy új kiállítási struktúráról beszélhetünk. A probléma egyrészt, amit már említettem, ez a nemzetköziség, és ezzel szemben a nemzeti pavilonrendszer. Tehát nemzeti pavilonokban gondolkodik a biennálé, közben pedig nemzetköziségre törekszik, tehát ez a mai napig egy örökös probléma, és kritikával illetik emiatt ugye a Velencei Biennálét, a nemzeti pavilonrendszer miatt, és emiatt a másik alapprobléma szintén ez a modernitás kontra tradíció. Tehát magas a biennálé struktúrájában modern, de a kiállított művek tekintetében ugyanakkor mindig visszatekintő, mindig lemaradásban van, tehát mindig a retrospektivitás jelenik meg a biennálén, illetve ahogy írtam ezt az elit szót, ezt többen kritizálták főleg az elején, hogy csak egy felső társadalmi réteghez szól. Ugyanakkor mégis mindig sikerről beszélnek a biennálé kapcsán. Miért? Hát egyrészt az a turizmus szempontjából, tehát hogy városmarketing szempontjából nagyon sikeres a biennálé. A másik a flexibilitás, gyakorlatilag folyamatosan meg tudott újulni, mindig tudott az adott kor problémáira, vagy új kor szelleire reflektálni, tehát hogy ez nagyon kevés biennálé tudott ilyen hosszú ideig fennmaradni, és mindig kicsit változni. Ebből benne van a kontinuitás, ahogy említettem, tehát hogy megszakadás nélkül 1895 óta folyamatos a biennálé, és ehhez ugyanakkor ott van a folyamatos támogatás és egyrészt adott olasz állam részéről, másrészt, hogy a nemzetek fenntartják a nemzeti pavilonjaikat. Tehát, ahogy mondtam, az alapötlet a velencei Flórián kávéházból ered,
Az apropót első Umberto király és felesége Savoyai Margit ezüst lakodalma jelentette. 1894-ben akarták írni, ugye akkor volt az ezüst lakodalom, de a szervezés csak egy évvel később engedte a Biennálé indítását, és Riccardo Salvatico, a velencei polgármester volt az elnök, és itt láthatjuk a 14 országot, és az 14 európai országot és az Egyesült Államokat, akik meghívást kaptak, és a helyszín pedig a királyi palota közkertje, ugye a Giardini-ben, így nézett ki az első egy pavilon, tehát gyakorlatilag egy pavilon volt, és nemzeti termek, tehát az a terembeosztásot az alaprajzon láthatjuk. A kiállító művészek, ez érdekes abból a szempontból, hogy tehát a kor nemzetközileg elismert és ismert festői és szobrászai, tehát hogy nagyon, az eladás szempontjából nagyon fontos volt, hogy elismert és ismert festőket és szobrászokat hívjanak. Ugye egy feljegyzésből ez például kiderül, hogy Salvatico azt írta, hogy ha 1895-ben 100 000 líráért el tudunk adni egy Wilhelm Leib művet, akkor miért állítanánk ki Cézanne-t 2000 líráért? Tehát csak hogy ezt azért mondom példának, hogy tényleg az volt a legfontosabb szempont, hogy minél nagyobb bevételhez jusson Velence. Ugye azt azért tudni kell, hogy tehát Velence elképesztő városmarketinget és a Biennale hatalmas marketinget csinált, hogy gyakorlatilag a Biennale megnyitója előtt az összes újságban, a világ összes, vagy hát főleg Európa, tehát a párizsi, londoni lapokban megjelentek azok a művek, amik ki lesznek állítva. Tehát az emberek már tényleg úgy mentek a Biennale-re, hogy tudták, hogy melyik művet akarják megvásárolni a gyűjtők. Úgyhogy nagyon komoly marketing volt a Biennale mögött, úgyhogy ezt a befektetett pénzt szerették volna ugye visszakapni. Itt azért azt is tudni kell Olaszországról ebben az időben, hogy ekkor épült ki a Lido, tehát volt egy mondén fürdőélet, ezt össze akarták kötni az antik művészet és ugye Velence városa, mint egy egész város egy műemlék, ehhez akartak még, hogy a kortárs művészetet is népszerűsíteni, tehát tényleg egy összváros, tehát Velence imázsát szerették volna helyreállítani, ami ugye elveszett erre az időszakra, úgyhogy ugye ekkor épült már ki a várost és a Mesztrét összekötő híd is, tehát különböző a vasútjegyekhez Biennale belépőket adtak, tehát emögött nagyon, a mai szóval nagyon komoly marketing állt. Ehhez viszont kellettek ezek az ismert és elismert festők és szobrászok, tehát kisebb részben voltak csak képviselve a fiatalabbak, és hát a lokális festők, tehát az olaszok domináltak nyilván. Maga, hogy milyen műveket állítottak ki, tehát volt egy válogató zsűri, minden országból, tehát ebből a 14 európai országból, illetve az Egyesült Államokból hívtak egy-egy művész. Hát látjuk, hogy Magyarországon Munkácsi Mihály volt, tehát nyilván ebben az időben őt ismerték leginkább, és ez a zsűri gyakorlatilag utána a legismertebb művészeket meghívta, és a kevésbé ismerteket pedig gyakorlatilag minden országból, a meghívott országokból a művészek jelentkezhettek, és aztán a zsűri válogatott ezekből a művészek, vagy ennek a művészeknek a munkáiból. De ami érdekes, hogy a kizsűrizett műveket is kiállították egy külön teremben. Tehát 285 művészetből látjuk, hogy 156 volt külföldi, és összesen 516 mű, és hát itt is azonnal megjelentek a tiltakozó szabad művészek, csak hogy ha már tényleg párhuzamokat is mutassak. Ez egy érdekes fénykép, hogy az ajtóban ilyen maszkarában, vagy maszkokba öltözött emberek, azok a vezető olasz politikusok, Velence polgármestere, Velence király, tehát hogy ezzel egy ilyen demonstrációt hajtottak végre a művészek, hogy ez tényleg egy ilyen elit kiállítás, és hogy a művészet szabad, nem a bevételről, nem az árusításról szólt. Tehát az első Biennálén már ott voltak a tiltakozó szabad művészek. Ennek ellenére az első Biennálén 225 000 látogató volt, ami, ha belegondolunk, hatalmas szám, hogy csak tényleg azért írtam egy pár összehasonlítást, hogy gyakorlatilag a pozitív csúcs, vagy a maximum csúcs az 700 000 látogató 1976-ban, tehát hogy ahhoz képest tényleg nagyon sokan látogatták az első Biennálét, ugye a negatív csúcs, hát nyilván a 40-42 a Mussolini idején, és
gyakorlatilag a pozitív csúcs lett az a 76-os biennálé, és 360 000 lira volt az összbevétel, úgyhogy ez tényleg akkor ez nagyon nagy bevételnek számított, és ugyanakkor látjuk, hogy tényleg akadémikus portré, tájképek, historikus képek domináltak, és itt mutatok egy pár képet, tehát tényleg az egész biennálé úgy nézett ki az elején, mint egy ilyen szalon, mondjuk egy ilyen polgári vagy nagypolgári családnak a szalonjában. A képek elrendezés is meg fogom mutatni később, hogy változott itt a kiállítási struktúra is, hogy itt egymás fölött, hegyén, hátán lógnak a képek, tehát abszolút nem múzeumi vagy kiállítás jellege van, hanem tényleg mint egy ilyen polgári szalonkiállítás, egy ilyen bazár gyakorlatilag az egész biennálé az elején. És hát ehhez, hogy akkor majd így mindig párhuzamosan próbálom mondani a magyar szereplés, tehát Magyarország ott van 1895-től, az első 3 évben osztrák-magyar monarchia közös szereplése van, de ami újdonság a többi, tehát a világkiállításon tényleg mindig monarchiaként vett részt Magyarország, illetve Ausztria közös pavilonban és közös helyiségben, itt nem. Tehát itt már az elején külön komisszár volt, tehát külön nemzeti biztos Munkácsi Mihály, és külön teremben vett részt Magyarország és Ausztria. Magyarország is a biennálének megfelelően, főleg portrékkal, tájképekkel képviseltette magát, és igazából ugye László Fülöp állított ki az első évben Munkácsi Mihály, Staubenz Frigyes, tehát olyan művészek, akiket külföldön ismertek. Tehát László Fülöp például Angliában élt ebben az időben, és ő volt az egyik legnagyobb portréfestő akkor a korban. Itt rögtön az elején a kutatásomnak azon kezdtem el gondolkodni, hogy lehet az, hogy Magyarország a monarchia kellős közepén önállóan vesz részt egy ilyen eseményen, és hát elég hamar belebotlottam ebbe az újságkivágatba, és ennek kapcsán aztán további, most csak ezt azért mutatom, információból, hogy egyértelműen kiderül, hogy egy olasz, osztrák, magyar háromszögről beszélhetünk, és illetve ellentétről, tehát olasz, osztrák, magyar, osztrák ellentétről, és ami eredményezte az olasz-magyar barátságot. Tehát ez abszolút kultúrpolitikai, illetve politikai háttere van annak, hogy Magyarország az elején ennyire kiemelt szerepet kapott, és másodikként építhetett a Giardiniban pavilont úgy, hogy az osztrákok csak 30 évvel később, de a németek is, tehát hogy aránytalan volt ez a szimpátia, és emögött egyértelműen kimutatható olasz-magyar kultúrpolitikai kapcsolatok vannak. Itt ebből a kivágatból igazából az a lényeg, hogy a hivatalos, ugye mindig a biennálé egy felhívást intézett a meghívott ország felé, hogy újra biennálé van, tessék a művészekkel részt venni, és itt ebből kiderül, hogy ezt a hivatalos felhívást magyar nyelven is közzétették, hát ez ugye abban az időben ez tényleg különleges volt, és ezt úgy értékeli itt egyrészt az újság, meg aztán a későbbi iratokból is ez kiderül, hogy az olaszok pontosan tudják azt, hogy szó szerint, hogy idézem, hogy ebből az, hogy magyar nyelven is közétették a hivatalos elhívást, az olaszok pontosan látják azt, hogy mi mennyire távol állunk mindentől, ami osztrák. Tehát, hogy ez a biennálén nagyon fontos volt a magyar identitás, a magyar önálló Magyarország illusztrálása, és ehhez elég hamar a kultúrpolitika rájött, hogy ehhez egy tökéletes eszköz a biennálén való részvétel. Egyébként csak az olasz-magyar kapcsolatokhoz azért pici történeti háttér, nem kell egész Mátyás királyig visszamenni, de mondjuk a legfontosabb közvetlen kapcsolat az a harmadik olasz függetlenségi háború, ugye 1860-61-ről beszélünk, ugye 1815-ben a bécsi döntés következtében Észak-Olaszország nagy részét a Habsburgokhoz csatolták, tehát emiatt van az olasz-osztrák ellentét, és a újraegyesített Olaszország 1860-61, Garibaldi nevéhez kötődően nagyon sok magyar a 48-as forradalom után Olaszországba emigrált forradalmár segített az olasz függetlenségi háborúban, tehát Tüköri,
Kossuth, úgyhogy ezért nem is csoda, hogy minden második olasz városban egy Tüköri, illetve egy Kossuth utca van, tehát a magyarok nagyon magyar forradalmán segítettek az olasz függetlenségi háborúban, úgyhogy ez egyrészt erre is visszavezethető, illetve a kölcsönös kulturális kapcsolatok, de ezt most nem részletezem, de egyébként tényleg erről a Biennálé, tehát a magyar szereplés a Biennálén az egyértelműen az olasz-magyar, illetve az olasz-osztrák ellentétből ered. Tehát 1901, ugye meghalt Munkácsy, tehát 1901, amikor tényleg Magyarország teljesen önállóan szerepel az osztrákoktól, tehát a monarchián belül teljesen önálló pavilonnal van, mindenkori kulturális, itt nevezik meg, hogy akkor a felügyeleti szerv a mindenkori kulturális minisztérium, amely ugyanakkor mindig különböző szakmai szervezeteknek kiadta a rendezés jogát, tehát vagy az Országos Magyar Képzőművészeti Társulatnak, vagy az Országos Magyar Iparművészeti Társulatnak, illetve később a műcsarnoknak, tehát elvileg a minisztérium felügyelte, de mindig egy szakmai szerv volt, aki lebonyolította az egészet, és 1901 az első idézőjelbe tettem ezt a kurátori munkát, és Lázár Béla, egy fiatal műkritikus, amikor már nem bekérte a műveket, vagy bárki jelentkezhetett, és ő zsűrizte a műveket, hanem ő maga válogatott. És ami még fontos a magyar szereplés szempontjából az elején, az Korongi Lipich Jelek személye, aki akkor a képzőművészeti főosztály vezetője lett, és meghirdette a Mi a Magyar a képzőművészeti formanyelven, tehát egy abszolút didaktikus kultúrpolitikai programot hirdetett meg, és hát egyoldalúan a gödöllői művészeket támogatta és preferálta, tehát gyakorlatilag 1914-ig a gödöllői művészek domináltak, tehát Körösfői Krísádár, Nagy Sándor és társaik domináltak a Velencei Biennálé magyar pavilonjában. Ez érdekes, ez az 1905-ös magyar terem, ha megnézitek, ugyanis ahogy írtam ott a tetején, hogy az iparművészetnek volt köszönhető, tehát Korongi Lipich Jelek abszolút az iparművészetet preferálta. Noha ez egy képzőművészeti biennálé volt, mégis a magyarok az iparművészetükkel tűntek ki, ugye azzal, hogy ilyen turburjánzó, szecessziós, ázsiai motívumok és virágok, tehát ez abszolút sikert aratott az olaszok körében, és ha itt is megnézitek, látszik, hogy egy modern iparművészeti millióban vannak helyezve ezek a büsztök, illetve portréképek, tehát egyébként ez az aranyozás, ami a fal tetején körbefut, ezt egyébként nagyon sokan kritizálták, hogy ez túlzás, tehát abszolút a dekorációra fókuszált ebben az időben a magyar szereplés. Egyébként itt pont ott a függönyök, illetve a fali képek egyébként az Vasarinak a munkái, ezek ma az Iparművészeti Múzeumban találhatók, ez kifejezetten ide a Biennáléra készítette. Tehát az iparművészet az, ami sikeressé tette a magyar szereplést a századfordulón. Az osztrák sajtóban természetesen ennek nagyon, nagyon kritikus hangok jelentek meg ezzel kapcsolatban, hogy egyrészt Magyarország túl reprezentált a Biennálén, ugye nyilván ebben volt egy féltékenység, illetve politikai rivalizálás, és 1907-től indult meg, hogy nemzeti pavilonokat kezdtek építeni a Biennálén. Emögött is azt kell látni, hogy gazdasági hasznot látott ebben Velence, ugyanis a pavilonok, tehát egyre több művész akarta a Biennálén kiállítani, és nyilván ez plusz bevételt jelentett, ugyanis ezeket a területeket bérbe adta Velence az adott nemzetnek. Itt most azért felsoroltam az összes pavilon, de 1909 tehát Magyarország, és itt láthatjuk, hogy 34-38, ahol Ausztria van, és ugye ez már ez a Szent Helena sziget bevonása, tehát nem is igazán a Giardini, hanem egy kibővített rész, ahol az osztrákok pavilont kaptak. Egyébként a második világháborúig a legdrágább pavilon a magyar pavilon, 200 000 korona volt egyébként az összeg, amit a magyar állam a pavilon megépítésére fordított, tehát ez a második világháborúig a legnagyobb költségvetéssel megépült pavilon. Tehát emögött tényleg egy nemzeti identitás és nemzeti reprezentáció volt. A hátterében egyébként, hogy miért épült meg a magyar pavilon, az 1902-es torinói magyar kiállításán, ami nagy sikert aratott, és Magyarország számtalan
fődíjat kapott, egyébként ennek a története a torinói világkiállítás a magyar részvételhez fel van dolgozva, tehát az 1902-es torinói, illetve az 1906-os milánói világkiállítás az a két előkép, vagy két esemény, amely oda vezetett, hogy Magyarország felkérést kapott, tehát egész pontosan Maróti Géza kapta a felkérést, tehát nem is Magyarország, hanem az olaszok azt mondták, hogy ők konkrétan ugyanilyen pavilont szeretnének, mint Milánóban. Tehát majd itt, ha mutatom a következő képet, látjátok, hogy ugyanaz a koszorús boltív, amit a lenti képen van, jelenik meg aztán a magyar pavilonon is. Tehát az olaszok kifejezetten Marótitól kértek pavilont, és hát ugye ezt Korongili Pichjelek is támogatta. Úgyhogy így nézett ki 1909-ben a pavilon. Az épületet, tehát Maróti tervezte, és a dekorációt, körben a mozaikokat, illetve az üvegablakokat Nagy Sándor tervezte. Tehát ez tényleg egy ilyen összművészeti munka volt a pavilon megépítése. És hát belülről pedig így nézett ki, ami amúgy egyébként újdonság volt, ez a felülvilágításos, ez picit látszik a képen is, hogy ezt nagyon nagyra értékelték az olaszok, és a korban ez újdonság volt, hogy gyakorlatilag a művek természetes fényt kaptak, és ez Marótinak sajátossága is volt, tehát több pavilont is ezzel a felülvilágításos technikával tervezte meg, és az emeleten kapott helyet az iparművészet. Tehát a Korongili Pichjelek nem szólt bele amúgy, hogy nézzen ki a pavilon, egy kikötése volt, ez minisztériumi feljegyzésekben benne van, hogy az emeleten az iparművészetnek egy önálló termet kell biztosítani, és így nézett ki, és ha bal oldalt látjátok az üvegablakokat, tehát az hogy visszamegyek, akkor az a felső szín, tehát az volt az iparművészetnek, és lent, ez a lenti rész volt a képzőművészetnek a helye. Ebben az időben egyébként a festmények, illetve a szobrok teljesen, hát nem is negliálva, de senki nem foglalkozott vele, tehát mindenki az iparművészeti tárgyakat, a zsolnai kerámiákat, zsolnai vázákat vásárolták föl, tehát ezek megvannak, ezek a csekkönyvek, hogy ki mit vásárolt meg, gyakorlatilag ezek az utolsó darabig mindig elkeltek a magyar pavilonban. 1905-ben érkezik egyébként az első díj, Ferenczy Károlynak a Műteremben című műve, tehát ebben az évben ez a mű kapta a festészeti nagydíjat. Simai Imrét egyébként azért tettem csak ide, ez tényleg csak egy fél mondat. Én azt gondolom, hogy ő egy méltatlanul elfelejtett szobrász, egyébként az állatábrázolásaival vált híres, ő a bécsi állatkertben rajzolta gyakorlatilag mániákusan az állatokat, és tehát szerintem ő ebben az időben egy olyan művész a magyar pavilonnak, akivel érdemes lenne foglalkozni, mert abszolút kirívja a többi büszt és nem tudom, portré ábrázolásokból. És hát domináltak továbbra is a gödöllőiek és a Körösfői Krísaladár köre. Hogy tovább menjünk, 14 és 20 között tehát az első világháború, vagy hát 18-ig 20-ban pedig Magyarország nem vett részt a Biennálén. 20 és 20, tehát tényleg volt egy, ezt úgy kell elképzelni, vagy hogy ahogy kitűnik a iratokból, tényleg volt egy ilyen felívelése a magyar részvételnek, amit eléggé megtört az első világháború. Korongili Pichjelek is 20-ban, tehát 20 után már nem volt ott a minisztériumban ilyen pozícióban, tehát ez a Gödöllői iskolának a propagálása, illetve folyamatos támogatása is megszűnt, úgyhogy 20 és 22 és 28 között tényleg csak egyéni teljesítményekről lehet beszélni, egy-egy értékesebb mű, illetve művész van a pavilonban, nincs gyakorlatilag átfogó koncepció, nincs gazdája a magyar kiállításnak, ilyen ad-hoc utolsó pillanatban kapkodással rakják össze a kiállításokat. A 28-as egyébként az egy kifejezetten jó kiállítás, a Vaszary János csinálta, és a fiatalokat bevonta, utána egyébként ki is rúgták a Képzőművészeti Egyetemről a Biennálé miatt, tehát a Biennálé megszervezését, a Biennálé a vitt fiatalok miatt. Itt mutatok csak két képet, hogy például kiket vitt, és hát látjuk mondjuk a dátumokat, hogy 10-es képeket állítok ki 28-ban, tehát tényleg, amit az elején említettem, ezt a retrospekciót, hogy folyamatosan késésben van a Biennálé, azért ez a magyar pavilonra is egyértelműen igaz. 30 és 42 egy markáns periódus, amikor Gerevics Tibor szervezi a Biennálét, és ő a nemzeti biztosa és kurátora és gyámja a magyar kiállításoknak, és
hogy ahogy beszéltem a Gödöllői iskola egyoldalúságáról, itt abszolút a római iskola az, aki a római iskola művészei azok, akik megjelennek. Tehát itt egyrészt ugye az erősödő Mussolini-féle Olaszország, illetve Gerevicsnek a német ellenessége és az olaszokhoz való kötődése, tehát hogy abszolút az olasz, egyébként ebben az időben folyamatosan elvárás volt a Biennálétől, hogy kifejezetten olasz ihletésű művek jelenjenek meg, tehát olasz táj, olasz téma, úgyhogy ez egyértelműen predesztinálta gyakorlatilag, hogy a római iskolát vitte Magyarország folyamatosan a Biennáléra. Ez csak egy-két ilyen archív fotó, hogy mondjuk azt már láthatjuk, hogy változik a kiállítási installációval, már nem olyan zsúfoltak a terek, már kevesebb mű kerül ki, ez a klasszikus múzeumi berendezés, hogy egy vonalban rendezett képek, ez megjelent. Amúgy ebben az időben abszolút elvárás volt már a Biennálén, hogy ne egy ilyen szalon jelleg legyen, hogy nagyon sok művésztől egy-egy mű, hanem inkább kevesebb művésztől legyen több mű. Tehát ennek mondjuk Gerevics abszolút megfelel, tehát jobban volt egy-egy művész reprezentálva. És hát 40-42 Magyarországon is rányomta a bélyegét a politika teljesen, tehát tényleg ebben az időben Horthy szobrok és a lenti kép az eléggé beszédes szerintem ezekkel a katonákkal, ahogy a teljesen átépítették részben a pavilon, tehát egy teljesen diktatórikus állami reprezentációnak az egyik telepe volt gyakorlatilag a magyar pavilon. Amúgy az érdekes, hogy csak hogy visszamenjek itt ebben az időszakban, a 30-42, ez az eladások szempontjából ez a legtermékenyebb, tehát ebben az időben vettek magyar művet legtöbbet a Biennálén, és sőt maga Mussolini is vett egy Abba Novákot, úgyhogy nem véletlenül 40-ben aranyérmet kapott Abba Novák, mint most ugye az akkori Biennálé fődíját aranyéremnek hívták. 48, tehát a háború vége, ebben az időben tehát Ruzicska Pál rendezte a magyar kiállítást, egy abszolút retrospektív kiállításról beszélünk, tehát a 30-as évek negligált művészei jelentek meg, Márki, Szőnyi és Egri, ez egy viszonylag érdekes kiállítás volt, majd ezt a sort megtörte egy hosszabb periódus 1950 és 58 között, amikor Magyarország nem vett részt a Biennálén. Ez nagyon érdekes egyébként ez a periódus, abban a szempontból, hogy egyáltalán nem azt jelenti, hogy nem érdekelte az államot, vagy Magyarországot. Rengeteg irat van ebből az időszakból, folyamatos levelezés van Olaszország és Magyarország között. Az olaszok forszírozzák, hogy menjen Magyarország, vegyen részt a Biennálén. Gyakorlatilag megvannak a konkrét műtárlisták ezekre az évekre, 50-re, 52-re, 54-re, 56-ra, és mindig az utolsó, legfelső szinten jött az utolsó pillanatban a döntés, hogy nem megyünk, nem veszünk részt a Biennálén. Tehát ez egy érdekes periódus, ez a úgymond nem jelenlét, mert igazából nem azt jelenti, hogy nincs róla párbeszéd, hanem pont, hogy vita van. A minisztériumban nagyon sokan az abstrakcióval azonosítják a Velencei Biennálét, és emiatt mondják azt, hogy nem szabad ezen részt venni, mert az abstrakció fellegvára, és gyakorlatilag 58-ra odáig fajul a helyzet, hogy az olaszok azt mondják, hogy ha nem vesz részt Magyarország, akkor Izraelnek eladják a pavilont, és erre is megszületett a döntés, hogy rendben, akkor Magyarország eladja a pavilont Izraelnek, azonban a külügyminisztériumból jött egy gyakorlatilag felszólítás, vagy nem is felszólítás, de egy hivatalos feljegyzés, hogy azért ne adja el Magyarország a pavilonját, mert miért nem veszi észre az állam, hogy hogy a deviza, tehát hogy ebben pénz van, és hogy ebben az időben ugye devizához lehetne jutni akkor, hogyha Biennálén eladják a műveket, és végülis ez az érv, ami aztán Magyarország végül nem adja el 58-ban, mert leesik a tantusz a minisztériumi embereknek, hogy akkor legalább devizához lehessen jutni, akkor legalább ilyen haszna legyen a Biennálének. Részt vesz Magyarország, de hogy itthon meg erről nem szabad tudni, tehát hogy ez teljesen titkosan zajlik, tehát nincs róla az újságokban híradás, hogy Magyarország részt vesz a Biennálén. És 58, tehát amikor Magyarország újra részt vesz, és 76-ig Vajjár Lajos lesz a nemzeti biztos a magyar kiállításoknak, a háttérben pedig Aradon Nóra ténykedik, aki akkor a kézművészeti főosztály
vezetője volt ebben az időszakban, Vajja Lajos pedig a ELTE BTK-n a művészettörténeti tanszékvezetője volt, tehát egy egyetemi tanár, egy egyetemi professzor, aki egyébként reneszánsz kutató volt, tehát túl sok köze nem volt a kortárs művészethez, a levelezéseiből is látszik, hogy gyakorlatilag olyanokat írt a velencéieknek, hogy hát ő most egy reneszánsz konferencián volt Padovában, és mennyire fantasztikus volt, és hogy hát igen, most már kellene kezdenie szervezni a biennálét, de hát hogy ő nem ismeri annyira a kortárs magyarul, kit ajánlanak az olaszok, kit vigyen. És akkor például 66-ban ezért ment Borsos Miklós, mert az olaszok Borsos Miklós szerették volna látni. Tehát, hogy igazán nem volt koncepciója, ez amit írtam, hogy Vajjar apolitikussága, megbízható konzervatizmusra, klasszikus művészettörténeti magatartása jelentette azt, amiért őt nevezték ki, de gyakorlatilag Aradinóra állt a háttérben, és ő felügyelte ezt a korszakot. Itt mutatom a pavilon, tehát hogy 58-ban, így nézett ki a 58-ig, ugye az olaszoknak is kellemetlen volt, hogy ugye az 50-es években elindult tehát a Biennálén is amúgy rengeteg retrospektív kiállítás volt, az 50-es évek végére elindult a kortárs művészet, Csilida, már Tóbi voltak, tehát elég rosszul vette ki magát, hogy a magyar pavilon ilyen romokban ott áll, miközben a többi pavilonban meg dúl a művészet, tehát 58-ra született meg az átépítés, és hát itt a következő képen talán jobban látszik, itt látszik szerintem nagyon jól, hogy itt volt az a mozaikok, és így falazták körbe, tehát azok ott voltak most értetlenek? Tehát ez a félkörívek ott voltak végig a mozaikok, és itt látszik a lefaladás, és ezt bontották aztán vissza a sümegék, amikor ott kopogtattak és hallották, hogy az ott üreges, tehát ott bújtak újra elő a mozaikok, illetve ott középen az alaprajzon látszik, hogy kibontották, tehát lebontották a felső szintet, kibontották az udvart, és egy ilyen belső udvar lett, hogy gyakorlatilag egy alak lett a kiállító tér. Ezt Benkár Ágos tervezte 58-ban, tehát 58-ban így nyitott a pavilon, tehát ott az 58-as kiállítás a bal alsó kép, hát a művek szempontjából kevésbé maradandó. Itt most mutatok csak egy-két ilyen interior képet, tehát ez 60, a székek érdekesek. Gádor István 62-ben. Tehát látszik, hogy mondjuk tehát a román pavilonnal például összehasonlítva teljesen, tehát ott tényleg rengeteg, nem tudom, munkásábrázolás és nagyon szociál művek megjelentek. A magyar pavilonban ennyire durván nem, tehát hogy mindig egy ilyen picit absztrakt, picit elmesélget valamit, tehát hogy 64-ben Barcsay Jenő, és aztán itt, amit mondtam, 66-ban Borsos Miklós. Egyébként Borsos Miklós kiállításnak azért volt nagy sikere, mert hogy mindenki Brancusinak a művészetét látta benne, és tényleg gyakorlatilag felvásárolták az egész kiállítást. Tehát egy ilyen se nem absztrakt, se nem figurális dolog, amit Vajjar folyamatosan vitt. Nem is tudom, hogy nem Vajjarról nem mutattam képet, mindegy. A következő, hogy ez a 60-as évek túllendülve, 77-78, ezt egy picit részletesebben fogom mondani, csak amiatt, mert hogy szintén érdekes, de hát erről Edith ugye elég sokat tud. Tehát a 77-es Disszidens Biennálé, illetve az azt követő 78-as magyar részvétel, egyébként azért is érdekes, mert például Lojcs Viktor mesélte nekem most ebben az interjú sorozatban, hogy meg fog jelenni, hogy ő 78-ban ott volt a Biennálén, és benézett a zárt spaletták mögé, és gyakorlatilag állt a kiállítás. Tehát megint az, hogy az utolsó pillanatban, tehát későn, vagy túl későn jött a leszólás, úgymond föntről, hogy mégsem nyitható ki a magyar pavilon. Tehát ezek a fölösleges pénzkidobások, illetve elhedások, hogy összeáll a pavilon, elkészülnek, meg kiszállítják, ott vannak a dobozok, a ládák, feláll a kiállítás, és mégis zárva marad a pavilon. Tehát például 78-ban ez történt, és azért történt, mert hogy a 77-es Disszidens Biennálé-ra végül is nem ment Magyarország. Egyébként azt kell tudni, hogy ennek is megtalálhatóak ugye a konkrét nevek, hogy kiket szerettek volna az olaszok kiállítani.
nem tudom mennyire olvashatóak a nevek, de hát látjátok, hogy ez a 26 képzőművész ment volna, 6 filmrendezőtől vetítették volna ezeket a filmeket, tehát Jancsó, Mészáros, Magsára, Kovács András, Gyöngyös Imre, 2 zeneszerző, Ligeti Peskó, illetve 2 író tartott volna felolvasást, illetve 10 teoretikus tartott volna ezekkel a címekkel előadásokat. Most ezeket nem soron látjátok. Tehát ez volt a terv, hogy a Disszidens Biennálén Magyarország, itt most nem jól látszik, de a cél ennek a Disszidens Biennálének az lett volna, hogy új művészet, a lengyel, magyar és csehszlovák emigráns, illetve új művészek ebből az időből. Úgyhogy természetesen ez az utolsó pillanatban ezzel a szigorúan vitalmas feljegyzéssel le lett fújva, Szovjetunió utasította gyakorlatilag a baráti országokat, hogy nem szabad részt venni ezen a Disszidens Biennálén, illetve az azt követő 78-as rendes Biennálén, mert hogy ezt a Szovjetunió elleni támadásnak lehet értékelni, és feszültséget szít, úgyhogy végül is nem vett részt Magyarország sem 77-ben, sem 78-ban. Ezek most így nem látszanak, úgyhogy akkor ezeken túl is megyek. És csak annyi, hogy igen, egy ilyen ellenprogramot szervezett majd hivatalosan a magyar állam, Reggio Emiliában egy magyar népzene fesztivált, kvázi a Disszidens Biennálé ellenprogramjaként. 78, tehát újra távolmaradás, de 80 és 84 között újra ott van Magyarország, és Csorba Géza az, aki felügyeli akkor a magyar kiállításokat. Ő gyakorlatilag, tehát ő a Művelődési Minisztériumban volt Aladin óra után a képzőművészeti osztályvezető, és egyébként ő az utolsó ember, ameddig vissza tudtam venni az interjúban, tehát ő Csorba Gézával fog kezdődni gyakorlatilag ez az interjú sorozat, ugyanis ő még az, aki elérhető, és utána a 86-os Biennáléból Bak Imre, Birkás Ákos, aztán 88-ból Pincehelyi Bukta, 90 Fehér László, 93 Lojs Viktor, tehát így fognak majd következni az emberek, és hát Csorba Géza azt mondta egyébként, mert hogy 80-ban egy hatalmas csoportos kiállítás volt, tehát gyakorlatilag visszatért 100 évvel korábbra, hogy minden 30 művész volt, és mindenkitől egy-egy mű volt kirakva, tehát egy ilyen vásárjellege volt, és azt mondta, hogy ez abszolút az acélnak az utasítása volt akkor, hogy tehát ő válogatta akkor ki, hogy kik menjenek. Ehhez képest 82-ben viszont Sár Erzsébet posztumusz kiállítás van, ami viszont a Magyar Pavilon történetében az első egyéni kiállítás volt, amikor egy művésztől egy gigantikus installáció jelent meg. Ennek tényleg nagy sikere volt, ugye Sár Erzsébet 75-ben meghalt, és az utolsó munkája az utca című installáció itt Velencében is helyet kapott, tehát neki akkor már Svájcban, illetve Németországban több helyen volt kiállítása, úgyhogy ez meg egy viszonylag nagy sikerű kiállítás volt. Tehát Csorba Géza igazán ő egy kötelező feladatnak tekintette a biennálét, szintén, tehát hogy különösebb koncepciója nem volt itt ez a utca Sár Erzsébettől. És hát igazán, ami a változást meghozta, az a Nélai Katalin féle korszak, ugye sajnos vele már nem tudunk beszélni, mert hogy az interjú szempontjából, mert hogy már meghalt, de 86 és 90 között gyakorlatilag tehát ő volt a nemzeti biztosa és kurátora, és egyszemélyben felügyelője a magyar kiállításoknak, és egyértelműen egy változást hozott azzal, hogy a fiatal művészeket, ez a 86-88-90-es kiállítás, ez tényleg 3 generációt mutatott be. Ugye az első, amit mondtam, hogy 86 a Bak, Birkás, Kelemen, Nádler, tehát ezzel az új festészeti vonallal abszolút újdonságként hatott, főleg ebben az időben még, tehát akkor mondjuk a csehszlovák, illetve román, lengyel pavilonban teljesen más szerepű munkák voltak kiállítva. Amúgy az interjú
van. Szintén érdekes például Baki Imrét és Birkás Ákos összehasonlítani, hogy mennyire máshogy emlékeznek, illetve más élményeik vannak a Biennáléről, mi egyiküknek tényleg meghatározó jelentőségű az életművő, másikuknak abszolút nem, tehát ez is érdekes, hogy ki hogy élte meg a Biennálén való részvételt. Egyébként Nélai Kata itt a Biennálén ismerkedett meg, aztán a Ludwig házas párral, tehát az egész Ludwig Múzeum minden a Biennáléről datálható, tehát hogy részben azt is vizsgálom, hogy mennyire van hatása akár a művészettörténészek számára, akár a kiállító művészek számára, hogy elindul-e valami nemzetközi karrier lehetőségek szempontjából a Biennálére, mennyire meghatározó, és mondjuk Baki Imre abszolút úgy élte meg a Biennálét, hogy neki utána innen a nemzetközi karrierje beindult. A 88-as Bukta Pincehelyi Samu szintén egy érdekes, illetve nagyon vitatott kiállítás, Bukta és Samu szempontjából, ugye gyakorlatilag Bukta Imre úgy éli meg, hogy Nélai ezzel a párosítással, hogy a Buktát és a Samut egymást merítette, és hogy ezt a mezőgazdasági művészetet ráhúzta, ezzel gyengítette a megítélését, tehát illetve a Pincehelyének a munkái, ugye az a sok piros-fehér-zöld, de Olaszországban nem igazán voltak szerencsések, ugyanis teljesen félreértelmezték, tehát mindenki azt gondolta, hogy ez az olasz zászlónak a kritikája és fricskája, tehát ezek nem működtek igazán jól Velencében. Aztán Fehér László ugye 90-ben, szintén tehát Sár Erzsébet után a második ilyen monografikus jellegű összefoglaló. Egyébként ugye a képen látszik is a Fehér László és Nélai Kata között Hegyi Lóránd áll, tehát igazán a háttérben folyamatosan ott volt Hegyi Lóránd is, tehát a Nélai Kata a Hegyi Lóránddal építette fel ezt a három kiállítást, ezt a 3 évet, gyakorlatilag együtt hozták létre a kiállításokat. A 93-as szereplés az érdekes, az József Kossuth és Lojzs Viktor párosítása. Egyébként ebben az évben tudni kell, hogy akkor Bonito Oliva volt a főkurátora, és ugye ekkora jutott el a Velencei Biennálé oda, hogy a nemzeti pavilonok tényleg már úgymond tarthatatlanok, és Bonito Oliva meghirdette azt a programját, hogy nomádság a képzőművészetben, ez volt akkor a fő témája a Biennálénak, és szimbólumként arra utalt, hogy a képzőművészek is nomádok, ugye országról országra járnak és vándorolnak, tehát mindenki cseréljen pavilont, és mindenki máshol állítson ki, mint hogy szimbolizálva ezt, hogy minden képzőművész különböző ösztöndíjakkal járja a világot. Hát mondanom csak kell, hogy ez teljesen dugába dőlt, tehát egyik ország sem akarta átadni a másik országnak a pavilonját, és általában minisztériumi szintekről, tehát ugye minden pavilon állami fenntartásban van. A legfőbb érv az volt, hogy miért támogassa mondjuk a német állam egy olasz művész munkáit a pavilonjában. Tehát ez teljesen dugába dőlt ez az elv. Ugyanakkor ebben az évben Keserű Katalin volt a nemzeti biztosa a kiállításnak, mint műcsarnok igazgató, és ő azt találta ki, hogy nem baj, ő akkor is külföldi művészt fog bemutatni a pavilonban, ugye József Kossuthot, akire mindenki azt gondolja, hogy magyar származású, de hát semmi köze nincsen Magyarországhoz, tehát a nagyszülei, ez egy felvett név, Kossuth amerikai látogatása után vették fel a nagyszülei, tehát nincs közel Magyarországhoz, de mégis ez egy ilyen jó apropót jelentett, illetve nyilván ugye Kossuth, mint a konceptuális művészet atya, nagyon sok magyar konceptuális művész Kossuthra hivatkozott, tehát 92-ben a Kiszeli Múzeumban volt kiállítás, tehát volt egyfajta kapcsolata nyilván Magyarországgal, illetve a téma, amihez nyúlt, a Italo Svevónak a Zénó című művét dolgozta fel, és ugye Italo Svevo egy tipikus monarchiabeli ember volt, tehát egy olyan tematikát dolgozott, ami monarchiabeli, tehát a nemzetköziségre utalt, úgyhogy Kossuth volt fölül, és a pincében
egy magyar művész, Lajos Viktor kapott helyet ezekkel a hangszer szobraival, ami Keserű Katalin fejében úgy is összeállt a két művész, hogy egyrészt Kossuth, tehát a Kossuth is és Lajos Viktor is egy újfajta képzőművészeti kommunikációs nyelvezetet jelent. Kossuth ugye a szövegeivel, a Lajos Viktor pedig ezekkel a hangszerszobraival, hang, mint egy új kommunikációs forma. Hát egyébként az alsó képen látszik, hogy gyakorlatilag áll a víz a pavilon aljában, tehát tényleg eléggé nomád körülmények között állította ki Lajos Viktor ezeket a szobrait, és amúgy ami érdekessége ennek az évnek, hogy a Fekete Györgynek kellett volna egyébként megnyitni a kiállítást, mint akkori kulturális államtitkárnak, de természetesen nem utazott ki Velencébe, és nem érdekelte, és a Keserű Katalin hirtelen azt találtak ki, hogy a Zanussi gyár vezetője nyissa meg, mert hogy milyen jó, hogy ezek ugye a Lajos Viktor ilyen centrifugagépekből, meg különböző ilyen műszaki cikkekből állította ezeket a szobrait, és hogy akkor a Zanussi gyár vezetője tökéletes lesz, aki egyébként el is vállalta a megnyitott, de nem ért oda, úgyhogy végül is nem volt ebben az évben megnyitója a Magyar Pavilonnak. Ezeket csak azért mondok egy-két ilyet, mert hogy a 118 év arról szól, hogy ilyen ad hoc döntések, összevisszaságok, kapkodás áll gyakorlatilag minden évben a magyar részvétel mögött. Úgyhogy ettől függetlenül Lajos Viktor egyébként nagyon boldog volt ezzel a pince kiállításával, és mondta, hogy amúgy akkor a fiatal művészek, Bötti Balázs például ott voltam megnyitva, és azt mondta, hogy jaj, de jó, hogy akkor most a fiatalok helyet kapnak a pincében, hogy fönn mindig lesznek a reprezentatív kiállítások, alul meg a pincében a fiatalok, de hát ez az egy év volt, amikor a pincében bárki is kiállított, és utána többet senki. Úgyhogy így sikerült a pavilon csere, illetve hogy mondjuk egyébként Kossuth megkapta a külön díjat ezért a kiállításáért. Keserű Katalin egyébként szomorú, mert ő azt remélte, hogy a Magyar Pavilon ezzel, hogy bemert vállalni egy külföldi művész úgy, noha, hogy minden más pavilon nem volt hajlandó részt venni a Bonito Olivának ebben a koncepciójában, de nem a Magyar Pavilon kapta a díjat, csak Kossuth kapott egy külön díjat. És akkor aztán 95, ezt csak azért mutatom, Jovanovicsnak a munkáit, Kovalowski Márta volt a nemzeti biztos, ugyanis ekkor volt először, hogy ugye a Weyer idején a 60-as, 70-es éveket a neo-avantgárd, magyar neo-avantgárd ugye soha nem jelent meg a Biennálén, és akkor Jovanovics Györgynek tényleg a 60-as évekbeli munkái is kikerült, ami egyfajta retrospektivitás megint, tehát nagyon visszatekint, de legalább a Biennálén is tehát megjelent. És hát itt tényleg a mai napról vagy a napjainkról annyira nem beszélnék, tehát hogy itt lássuk, hogy a struktúra hogy változik, tehát 95 és 99 között kikerült a műcsarnok fennhatósággal a Biennálé, akkor közvetlenül minisztériumi felkérések voltak, tehát 95-ben Kovalowski Mártát kérte fel, Sümegi György egyébként akkor ő ült a minisztériumban ebben a pozícióban, utána 97-ben a Nélai Kata volt megint, 99-ben pedig a Sturc János, és 2001-ben került vissza a műcsarnokhoz, mint felügyeleti szervhez a Biennálé, és onnantól kezdve van ez, hogy gyakorlatilag a főigazgató, tehát a műcsarnok igazgatója a nemzeti biztos, és akkor még az általa felkért kurátor volt, tehát 2001-ben Bencsik Barnabás volt, és Fabényi Júlia a főigazgató, és 2002-ben született meg ez a ma is érvényben lévő nyílt pályázási rendszer, amit hát ugye sokan tovább ezt is kritikával illetik, és ettől függetlenül, ezt egyébként minden interjúban mindenkitől ez az első kérdésem, hogy mit gondol erről a nyílt pályázási rendszerről, és hát majd érdekes látni, hogy ki mit mond, hogy nem mindenki, vagy hát sokan azt mondják, hogy jó, sokan azt, hogy nem jó, tehát továbbra is vita van arról, hogy hogyan kellene részt venni a Biennálén. Egyébként érdekes azt megnézni, hogy más országok ott csinálják, például Ausztriában a miniszter nevez ki egy művészettörténész, és konkrétan a miniszter mondja meg, hogy ki fogja csinálni a Biennálét, és aztán az persze azt csinál, amit akar. Amerikában semmilyen állami pénz nincs, tehát minden abszolút magánpénzből megy a Biennálé szerep, és minden évben más, vagy magánalapítvány, vagy a MoMA, vagy a Washingtoni Múzeum, tehát mindig egy másik intézmény
felügyeli a Biennálit a saját költségvetéséből vagy magánpénzből. Tehát nagyon sok megoldás van arra, hogy hogyan vesznek részt az országok a Biennálén. Ugye tényleg ez többször felmerült, hogy ezeket a nemzeti pavilonokat meg kellene szüntetni. Egyelőre ott tartunk, hogy egyik állam vagy egyik ország sem akarja ezt feladni, és a gépezet gyakorlatilag még fenntartja magát. Szerintem így röviden, nem tudom mennyire röviden, de így ennyit gondoltam, és tényleg, hogyha örülök, hogyha kérdeztek, vagy megjegyzés, vagy bármi van. És most egyébként milyen mértékű a növekedés az országok függvényében? Hogy hány ország, ez évről évre egy. Igen, tehát tavaly, vagy 2011-ben 86 vagy 84 ország vett részt. Ugye már a Giardiniből már az egész város tele van, ugye küzdelem megy a különböző palazzókért, hogy melyik ország hol kap helyet, tehát annak ellenére, hogy vitatott, kritizált a Velencei Biennálé, úgymond maradisága miatt mégis minden ország, tehát évről évre egyre több ország akar részt venni rajta. Amúgy, bocsánat, David, csak hogy azt is vizsgálom, vagy próbálom, hogy a Biennáléról milyen művek kerültek magán, illetve közgyűjteménybe. Ezt is nagyon érdekes megnézni. Hát nem sikeresebb, de mondjuk a Kicsi Balázsnak a 2005-ös kiállítása az, ahonnan az összes mű gyakorlatilag magánjelentő közgyűjteménybe került. Azt, amit a Fogarasinál ugye egy a Ludwigba, tehát hogy ez változó, de a Kicsi Balázs ott a Biennálén gyakorlatilag az összes mű eldőlt, hogy külföldi magángyűjteménybe kerül. Ez is érdekes, hogy ugye aztán a 70-es években volt, sőt 68-ban volt a legnagyobb lázadás, gyakorlatilag a Biennálé ellen, amúgy az kár, mert a magyar 68-as kiállítás Kondor, Kokas és Wild, viszonylag jó kiállítás volt, csak a lázadás, hogy gyakorlatilag az egész Biennálé akkor a rendőrségi, nem tudom, hepajba fulladt, tehát senki nem foglalkozott akkor a magyar, vagy hát egyik semmelyik kiállítással, tehát akkor volt egy lázadás a diákok részéről, hogy töröljék el a díjakat, hogy ez politika, nem kellenek a díjak, ez a Biennálé nem arról szól, ne legyenek vásárlások, tehát hogy szűnjön meg ez, hogy a Biennálén vásárolni lehet, mert ez nem egy vásár, és hivatalosan nem lehet vásárolni, tehát ez nem egy vásár, de hát mindenki tudja, hogy megtörténnek a vásárlások a Biennálé után. Ja, én tök másnak tartom, csak úgy mondtad, hogy 50 és 58 között így mindig ingadozott, hogy megvoltak a listák, de még nem küldték ki, de azt nem mondtad, hogy kik voltak, hogy ilyen durván szociálok voltak akkor a listán, vagy milyen művészeket? Azt nem akarom mondani, hogy csak már szeretném majd publikálni. Ja, hogy ez még titok. Nem titok. Tehát van, igen, tehát nyilván vannak durván szociálik, de vannak olyan évek, ahol meg kifejezetten. Igen, erre lettem a kíváncsi, hogy előfordult. Igen, tehát hogy a rendszer olyan volt, hogy gyakorlatilag igazán a Biennálét nem érdekelte a politikát. Tehát az látszik minden évben, hogy február környékén kap mindig észbe a minisztérium, a Hadinóra, hogy úristen Biennálé, február, ugye júniusban megnyitott, és másfél évig utána alszik mindenki. Tehát, hogy az utolsó pillanatban, hogy úristen menni kell a Biennáléra, és akkor megint csak a kapkodás van. Tehát nincs egy folyamatos érdek, tehát gyakorlatilag nem érdekelte abban az időben az államot, vagy a kultúrszférát a Biennálé. Én kettőt szeretnék kérdezni, egyik ez a 28-as Biennálé. Ott ezt nem értettem tisztán, hogy azt mondtad, hogy itt van egy ilyen lemaradás, hogy korai képeket állított meg készíteni. Hát, hogy 10-es képeket állítottak ki 28-ban. Tehát a Biennálé alapvetően ez a kezdeti, tehát a kifejezetten arról szól, hogy az az elmúlt 2 év legfrissebb terméseit mutassa be. Ez kezdetektől fogva ez volt a cél. Na most 28-ban 1910-es képeket kiállítani. Tehát erre mondom, hogy 18 évvel korábban. Mert az a kép, amit mutattál a Cigány Dezsőnek, ez a zöld havú önarcképe. Tehát ez egyrészt a saját korában egy iszonyatos vihart kavart. Ez a 8-ak első kiállításán szerepel. És nagyon elgondolkodtató, hogy valaki 28-ban vállalkozik arra,
hogy igazából, tehát az igazi modernizmust állítja ki a horthy korszak reprezentációjával szemben. Igen. Tehát itt szerintem nem egy lemaradásról van. Persze, ilyen szempont, igen. Egy hihetetlen bátor koncepció. Hát én mondom, ki is rúgták utána a vaszarit, tehát... Hát igen, tehát, hogy ez... Mondjuk 28-ban nem az volt a jellemző, hogy 8-akat tettek. Igen. És hát utána be is ütött Gerevics, tehát hogy onnan... A másik, ami nem volt világos nekem, ez a 45 utáni időszak. Nem lehet arra a diára visszamenni? A Márfi Szőnyi? Tehát 45 után egy darab biennálén vesz részt Magyarország, 48-on. Ez. De volt egy ilyen összefoglaló táblázat. Melyikre gondolsz? Amin rajta volt az európai iskola. Meg az absztrakció, ezt teljesen nem értettem. Erre gondolsz? Ezt magyarázd el nekem egy kicsit, mert nekem ez nem világos. Tehát ez csak azért írtam ide, hogy gyakorlatilag 48-ban tehát hogy 48-ban volt a Márfi Szőnyi Egri, és utána indult gyakorlatilag ez a Aradi Nóra minisztériumi jelentéseiből látszik, hogy egy vita az absztrakcióról, és gyakorlatilag innen indult az, hogy hezitáltak, hogy menjen ez. Ez 46-ban. 48. És az mi az a 46? Ja, bocsánat, az nem, azt rosszul írtam. Igen, mert ez teljesen nem értem. Igen. Tehát, hogy 48 után indult ez az Aradi Nóra, hogy a biennálét gyakorlatilag az absztrakció felegvárának tekintette, és azt mondta, hogy... És erre vannak dokumentumok? Igen. Hát, hogy az Aradi Nóra, igen. Ezek a levél. Mert ez azért elgondolkodható, mert ez azt jelenti, hogy 48-tól 58-ig nem veszünk. Igen. Hát 50-től. 48-ban ott van még Magyarország, és 50-ben nincs. 50, 52, 56, 50, és 58-ban újra ott van, akkor gyakorlatilag... De 45 és 48 között mi van? Nincs biennálé. Egyáltalán nincs biennálé. Nincs. Tehát 44, 46, nincs biennálé. Ez nekünk azért szerencse, mert szerintem 45 és 48 között nemzeti művészet sincsen. Tehát igen. Ez kérdés, hogy a többi országban hogy van. 42 és az utolsó, de 44, 46 nincs biennálé. Mert szerintem ez egy érdekes időszak, tehát 45 és 48 között, jó mondjuk így a keleti régióban még érdekesebb, de nyugaton, hogy mit jelent a nemzeti művészet? Igen. Hát, és hogyan lehet ezt reprezentálni? Tehát nem rendeztek biennálét. De miért háborúsokok miatt? Hát szerintem igen, de ezt nem tudom, tehát hogy miért nem volt biennálé. Nyilván 44-ben a háború miatt, 46 az kérdés, hogy 46-ban miért nem. Nem tudom, ezzel én nem foglalkoztam. Most csak új kutatások, a Hauser Kunstnak vannak erre új kutatásai Németország, mondjuk, hogy akkor nemzeti művészet. Hát igen, mert Németországban teljesen más a nemzeti művészet, tehát Németországban a nemzeti művészet az a modernizmust fogja jelenteni, ellentétben Magyarországgal. Tehát, igen, egyébként mondjuk az szintén érdekes, hogy mit állítottak ki mondjuk a fölírogattam, hogy 50-ben a német pavilonban Die Brücke van, és Blauer-Reiter, 54-ben Klee, Schlemmer, Miró, Magritte, tehát tényleg egy abszolút egy nagy retro, tehát 50-es évek az gyakorlatilag azt mondja, hogy azokat állítjuk ki, amiket nem állított ki, ugye Mussolini, Hitler és a többi, tehát ez van az években. Tehát nagy retrospektív visszatekintő kiállítások vannak. Igen. De 56-ban. Tehát, hogy visszatekintés van. És igazán utána, amikor így a kortárs, tehát hogy a kortárs beindul, az a 64, a Rauschenberg megjelenésével, tehát betör az amerikai popárt, és onnantól van, hogy tényleg kortárs a biennálé. Előtte csupa visszatekintő, az elmaradt művészek bemutatása van a biennálé. És a Rauschenberger indul a kortárs, és aztán az igazán, amikor kortárs az Éman és az Aperto megnyilása 80-ban.
hogyha a prezentáció szintjén is elemzett, tehát hogy az elején említetted ezt a bazár típusú kérdést, meg később ezeket a letisztultabbakat, hogy, szóval, hogy néha így bele kell illeszkedni egy korszakba, hogy mi volt a kiállítás rendezésében. Egyébként igen, tehát a Klimt 1910-es Klimt kiállítás az első, ami megtöri ezt az egész bazár jelleget, ami tényleg egy fehér, szóval White Cube, tehát teljesen fehér tér, egy falon egy mű, tehát hogy az az első olyan modern installáció gyakorlatilag előtte tényleg, amit mutattam, hogy egy ilyen szalon, kanapéval, puffokkal, virágokkal, és az a, most megvan egyébként az a képem a Klimt-kiállításról, csak most nem hoztam el, hogy nézett ki. Tehát hogy az installáció is hogy változott, ez érdekes, és mondom, ilyen szempontból a Sár Erzsébet a Magyar Pavilonban, ami újdonság, hogy egy művész és egy installáció, tehát hogy a teret nem csak egy ilyen falra felaggattunk valamit, hanem mint egy tér kezelték. Ha nincs több kérdés, akkor... Erről a nérai korszakról beszélhetnek kicsit, vagy meg a... Tehát, hogy mondjuk ez hogyan jelenik meg a hazai sajtóban, van egy külföldi visszhang, vagy úgy egyáltalán, mivel elérhetőek a művészek, vagy nem tudom, meg sokkal szervesebben kötődnek a fiatal kortársakhoz is ezek a képzőművészek, hogy valójában kérdésem nincs, aki megint. Igen. Hát ez többen a 4-3 kiállításon. Tehát a 96 év később, igen. Ez egyébként tényleg érdekes a Nérainak a megítélése, meg hogy a Nérai kiállításait ki hogy értékeli. Nyilván vannak, akik szintén ugyanúgy azt mondják, hogy egyoldalú, tehát hogy csak ezt a újfestészeti, vagy ezt a vonalat preferálta a Biennálén. Ugyanakkor 93-ban a Keserű Katalin mondta, hogy a Péter Ludwig minden egyes évben egyébként eljött, még a Nérai idején, és ő maga úgy járkált tényleg körbe, hogy egy ilyen diktafonban mondta, hogy most mit lát, és miért érdekes. És a 93-ban nem akart elnyerni a Nérai a kurátor. Tehát, hogy ez nem lehet. Hát itt mindig a Nérai a kurátor, itt a Nérai rendez kiállításokat. Tehát, hogy ő nem akarta azt elhinni, hogy most már ez a Keserű Katalin. Tehát, hogy ez tényleg ott egy olyan kapcsolat, egy olyan viszony kialakult, hogy elterjedt a híre, ezt ahogy Fehér László is mondta, tényleg mire ő 90-ben oda került, hogy elterjedt már, hogy a Magyar Pavilonba érdemes bemenni, mert ott valami olyasmi van, amit korábban nem láttak, és hogy érdekesek és fiatalok, és más jellegű művészet. Amúgy pont a 88-ashoz megvan a műcsarnokban az év, azt a könyvet, amit beszoktak írni az emberek, a vendégkönyv, én köszönöm. És a vendégkönyvben egyértelműen a Samu Gézának a névbemenesztése van, tehát gyakorlatilag a külföldiek nagyon értékelték ezt a fajta művészetet, vagy legalábbis Olaszországban ennek tényleg volt egy ilyen pozitív, vagy egy ilyen befogadó közönsége. Úgyhogy a Nérainak tényleg a szerepe egyrészt mondom vitatott, másrészt pedig tényleg nagyon sok minden elindult, tehát ezeknek a művészeknek utána a Hegyivel ugye szervezték a különböző kiállításokat külföldön, ezek utána számtalan meghívást kaptak, hogy ezek a művészek külföldi kiállításokra. Igen, ez is érdekes, hogy mindig állami szinten bonyolódik túl ez a történet, és hogy a művészek részéről pedig sosem kérdőjeleződik meg, hogy a jelenlét az fontos, annak ellenére, hogy még kultúrpolitikai viharok. Igen, hát mondjuk nyilván Néra egy ügyes volt ebből, tehát hogy ezekben az években nem voltak állami személyek, nem mentek ki, meg még gyakorlatilag politikusok. Tehát nyilván nagy dolog volt ebben az időben, persze akkor már nyitottság volt, meg már nem először állítottak ki külföldön ezek a művészek, de továbbra is azért a Velencei Biennálén az tényleg arról szólt, hogy főleg 80-as években mindenki oda ment a megnyitón, tehát hogy múzeumigazgatótól kezdve a szakma, a gyűjtők, tehát hogy ott kiállítottál, azért nagyon sokan látták a munkádat, tehát tényleg Bakivra abszolút úgy értem meg, hogy ez neki egy fantasztikus dolog volt,
hogy ott egyenrangúként kezelik a, nem tudom, narancstrófáikkal, és vagy szóval, hogy ott vagy a Biennálén, és egyenrangú vagy a nyugat-európai művészeket. Tehát ő ezt tényleg nagy dologként élte meg, úgyhogy... És volt, aki nem. És oda kéne. De szerintem ez teljesen természetes, hogy ki hogy érje meg a habitusból is adódik. Tehát, hogy ilyen állami személyek igazán, tehát, hogy a Fehér László is mesélte, hogy a saját pénzükből szervezték a fogadásokat az elején, tehát hogy tényleg volt egy ilyen családi, baráti tornéra jött főzött, tehát a pavilonban, amíg installáltak, szóval az egészet én úgy képzelem, hogy ez egy ilyen, igen, adott rá az állam pénzt, de igazán nem érdekelte. Tehát a Katta, illetve a művészek azt mondták, hogy nem, tehát nem kellett elszámolni azzal, hogy kiket visz a Katta, milyen művészeket ebben az időben. Annak így még eszembe is. Elég már szervezik, még érdekel, hogy akkor lényegében 84-ben, amikor úgy létrejött a Halmai Biennálé, addig nem is szerepeltek a harmadik világbeli országok a Biennálén, csak a nyugati. A velencei, vagy úgy általában? Nem, a velencei. Nem. Addig nem.